...2025-ben nem csak új busázó etetőanyag családdal bővült a Haldorado kínálat, hanem úszós, busázó végszelékekkel is. Ezek az úszók és a hozzátartozó végszelékek működésüket tekintve nem túl sok mindenben térnek el a már régebben megismert úszós végszelékekétől, viszont ezek sokkal egyszerűbben használhatók, és ami még fontosabb, hogy pénztárcabarátabbak, így aztán akár a kezdő horgászok számára is lehetőség adódik kipróbálni a busázó horgászatot. Ezeket az úszókat és ezeknek a felszerelését fogom ebben a filmben bemutatni. Egyelőre kétféle változatban érhető el ez a szett a kínálatban. Az egyik az a busázó úszó start szett etetőanyagos vízközti, míg a másik a busázó úszó dupla esély vízközti változat. Ezek a megnevezések azonban ne tévesszenek meg senkit, ugyanis ezek az egyszerű kialakítású úszók és végszerelékek nagyon jól variálhatók, és sokkal többféleképpen lehet ezeket bevetni, mint ahogy azt a megnevezéseikből gondolnánk. Ezekről is szó lesz a későbbiekben. Alig értem utól a halat bevágással. Fontos ennél a technikánál, ugye, hogyha le van rakva talpalóló, akkor bevágás előtt tekerjünk rá legalább egy 5-6-ot az orsóra, hogy meglegyen a kontakt, és utána jó nagyot ráncsunk be, mert akkor akad meg a horog. Ennek most bevertem rendesen. Talán így félvízben könnyebb a horgot kiszabadítani belőle, ha beletesszük a bölcsőbe, biztos, hogy szétveri a szerelékünket. Így talán a vízben nyugodtabb. Jó. És ugye ez a nagy háló ezt segíti, hogy ez így gördülékenyen menjen. Mivel hogy a busa invazív halnak van minősítve, ezért minden egyes egyedét el kell rakni, és nem szabad visszaengedni a vízbe. Belőle hamika lesz. Ami itt most elsőként a kezemben van, az a start szett etetőanyagos vízközti változat. Mint látható, egy ilyen műanyag csomagolásban kerül ez forgalomba, és így kerül el hozzátok is, mert ez megvédi az úszótestet attól, hogy összenyomódjon, mondjuk, hogyha futárszolgálat viszi ki a pakkot. A doboz hátoldalán itt található egy részletes szerelékábra, amely megmutatja nagy vonalakban azt, hogy hogyan érdemes ezt felszerelni, de erre majd részletesen ki fogunk térni a továbbiakban. Ez az úszó, illetve hát ez a végszerelék, ez két részből áll, az egyik
a nagy felhajtóerőjű úszótest, a másik pedig maga a végszelék, de kibontom most a csomagást ahhoz, hogy ezeket megmutassam. Az úszótest szép élénk festést kapott, azonban ne lepődjön meg senki, hogyha nem ezt a színváltozatot kapja, hogyha rendel ilyen úszót, ugyanis ez elérhető még zöld és citromsárga festéssel is, mindegyik egyaránt jól látható a vízben, és a működését ez abszolút nem befolyásolja. Ez a változat is antennával, illetve vezetőszárral van szerelve, ugyanis ez is inline annak érdekében, hogy a nagy terhelést bírja, és ne vágja be a zsinór az úszó testét. Az antenna hegyénél kell bevezetni a zsinort, amit egy ilyen kis bóbita található. Ezen vezetjük át a főzsinort, és így tudja ez az úszó, ez a nagy felhajtóerőjű úszó megtartani a terhet. Ez egyébként 55 g teherbírású, mint azt itt ez a felirat jelzi. A szett másik része az úszótesten kívül az tulajdonképpen maga a végszerelék. Ennek a távtartója az másként néz ki, mint az eddig megismert Haldorado busázó úszóké. Ez egy ilyen tradicionális, úgymond busafa változat, amelyen szintén két horog lóg itt oldalt. Ez ugye a spirálkosár miatt alkalmas arra, hogy etetőanyaggal bejuttassuk, azonban ez ne tévesszen meg senkit, ugyanis ennek a vezetőszára, illetve hát ez a tengelye, ez lecsavarozható, és a spirálkosár erről levehető. Hogy olyan a helyzet, hogy tablettával kell bedobni, akkor egész egyszerűen lehúzzuk a spirálkosarat, ráhúzzuk nyilván hát a tablettát, visszatekerjük ezt a tengelyt, ide szépen, most csak egy félig tekerem be, és tulajdonképpen meg is kaptuk a tablettás úszónkat. Tehát ez az úszó, az a neve, hogy busázó etetőanyagos vízközti úszó, de ez ugyanúgy tablettával is használható. Ugye annyit viszont érdemes tudni, hogy az úszó az az etetőanyag gombóchoz lett kalibrálva, tehát hogyha nem azzal használják, hanem tablettával, ami lényegesen könnyebb, mint egy nagyméretű etetőanyag gombóc, akkor az úszó teste, tehát maga a felhajtó ereje az sokkal nagyobb lesz, mint amennyi kívánatos, így aztán instabilá válhat a végszelékünk, főleg hullámzó vízben. Ekkor érdemes ide fölé helyezni egy inline zsinórvezetésű cseppolmot, de ezt majd a végszereléknek az összerakása során, illetve bemutatása során majd meg is fogom mutatni. Lényeg, hogy akkor plusz súlyt kell ráhelyezni, ami egyébként nem csak azért fontos, mert stabilabban fog állni maga a tabletta valahol víz közt, hanem a nagyobb tömeg miatt, ugye, ha a hal megrántja azt, az önakasztást is segíti. Ez a végszerelék is horgokkal van ellátva, méghozzá kettővel, egy itt, egy pedig itt. Ezek az általunk is forgalmazott busa rigek tulajdonképpen, így egyfajta hozban vannak rajta ezeken a szerelékeken. Viszont ez nem mindig eredményes, úgyhogy nagyon fontos, hogy ezeket érdemes cserélgetni és próbálgatni. Ez most így úgy van optimalizálva, hogy a kosárhoz a lehető legközelebb legyen a horog. Viszont előfordulhat az, mivel a busa ugye alulról szív, alulról szűri a táplálékot, legalábbis az oldódó gombócot, hogy lejjebb kell engedni ezt a horgot, tehát érdemes mindig ezzel variálni, ezzel próbálkozni, és a horgokat lejjebb engedni ide a kosár alá.
startset, dupla esély, ugyanolyan csomagolásban érhető el a kínálatunkban, mint az etetőanyagos változat, és ennek a hátulján is található egy ilyen szerelék ábra. Ugye itt jól látszódik, hogy nem csak etetőanyag van a végszereléken, hanem tabletta is. Na de kibontom ezt is, hogy át tudjuk tekinteni. Ez az úszótest természetesen nagyobb teherbírású, mint a sima etetőanyagos változat, hiszen közel dupla annyit kell elbírnia, éppen ezért ennek a teherbírása 75 g. Ez elbír egy jó nagy etetőanyaggombócot plusz a tablettát. Ez is inline rendszerű, tehát belső zsinórvezetésű, és szintén vezetőszárral van ugye ellátva ilyen csővel, amin keresztül tudjuk a főzsinórt vezetni. Ez a végszerelék annyiban különbözik az előzőtől, hogy itt a szár az sokkal hosszabb, mégpedig azért, hogy az etetőanyag gombóc mellett elférjen még egy tabletta is. Az előkelőhossz is úgy van optimalizálva, hogy a tabletta kerül fölülre, és a tabletta tovább oldolik, tehát annak a közelében kell lenni a horognak, de természetesen ez is változtatható, hogyha éppen nem ez a jó, nem ez működik, akkor ezt a horgot is érdemes hosszabbra kötni és lejjebb ereszteni. Ez a változat, ugye ez dupla esélynek van nevezve, azért annak, mert tabletta és etetőanyag együttes használatát is lehetővé teszi, viszont mivel hasonló rendszerű, sőt igazából azonos rendszerű, mint az előző, csak a szár hosszabb, itt is ki lehet tekerni ezt a hosszú szárat, és a spirálkosarat le lehet húzni erről a szárról, így marad egy ilyen hosszú, üres tengelyünk tulajdonképpen, amelyet vissza tudunk tekerni, mégpedig úgy, hogy ráhúzunk 2 tablettát. Tehát ez dupla tablettával is nagyon jól használható, abban az esetben viszont mindenképpen hosszabb előkével érdemes ezt használni, úgy, hogy az előkék, tehát a horog egészen lelógjon az alsó tabletta alá, mert akkor biztos, hogy alulról fog szűrni a busa, és úgy van esélyünk megakasztani. Ugyanaz a méret, mint az előző. Egyébként, ha egyet fogunk, akkor valószínűleg, hogy abból a méretből több is van a környéken. Most is ez volt, és pontosan ugyanakkor. Nem, egyébként ez picit talán kisebb. Bárkit érdekel. Óriási élmény megfogása, akár mekkora is. Gyorsan fussunk végig azon, hogy hogyan érdemes felszerelni ezeket a végszerelékeket. Ugye, ami nem nagyon fog látszódni, mert itt van az orsón feltekerve, ez 2 darab célnaütköző, ami azt a célt szolgálja, hogy ez az ólom, amit mondjuk hívunk talpalólomnak, dobáskor ne csúszson teljesen föl, hanem a célnaütköző megfogja. Ugye itt van ez az ólom, ezt már mondtam, a következő az 2 darab gumiütköző, ami ugye egyrészt megfogja a talpalómot, hogy ne csúszson le, másrészt pedig ebben tud megütközni az úszónk, így, és ezzel tudunk eresztéket állítani. Az, hogy milyen mélységben kínáljuk fel magát, a végszerelékünket. Ugye, mint mondtam, én erre szoktam tenni egy kis cseppolmot, ilyen inline rendszerű cseppolmot azért, hogy nagyobb legyen a tömeg, stabilabb legyen a végszerelék, és az önakasztás is jobb legyen. Ez úgy van nekem feltéve, hogy ez is le van rögzítve egy gumiütközővel, itt csúszik rajta, ugye, szépen rá tudom ide húzni, és akkor itt fixálom. Itt a távtartó, itt vannak rajta a horgok, ezek már kicsit hosszabbak, mint a gyári horgok, és itt a spirálkosár. Ezt tulajdonképpen már csak meg kell tölteni, aztán bedobni. A töltés során figyelni kell arra,
hogy a horgokat az etetőanyag gombócba toljuk egy picit vissza, hogy dobás közben ne tekeredjen föl a főzsinórra, mert akkor egész egyszer rosszul fog állni a végszelékünk, tehát vissza kell nyomni picit az etetőanyag gombócba a horgokat. Bár úszós horgászatnál, busázásnál a csajnak nincs akkora jelentősége, mint a fenekező módszernél, ahol ugye meg kell lebegtetni a horgot. Itt mindössze arra használhatunk esetleg technopufit, hogy kikönnyítsük a horgunkat. Ehhez a készletből szerintem a legkisebbet érdemes választani, hiszen azért vigyázni kell arra, hogy ne emeljük meg a horgot, ne emeljük ki abból a pozícióból, hogy ott a horog a kosár mellett csüngjön. Ezt szépen rátűzzük ide a szárára a horognak, úgyhogy a hegye szabadon legyen, hogy biztosan meg tudjon akadni, és továbbiakban már lehet bele tölteni az etetőanyagot. Csak egy fontos, hogy a horgot mindenképpen tegyük vissza a gombócba. A felszerelés, amivel ezeket a végszerelékeket be lehet juttatni, akár etetőanyaggal, akár tablettával, az a Silver Carp Float Bot. Ez erős, lehet vele dobni, és bevágásnál biztosan be lehet rántani a hal szájába a horgot. Fárasztásnál azért elég rugalmas, bár ennél a szigorú cuccnál nincs túl sok esélye a halnak. Pedig mindent megtesz, fordul akkorákat, hogy kiverje a szájából a horgot, de most még nem sikerült neki. Ott van, de jó busa. Jól akadt neki. Felülre akadt, elég stabilan a horog. Megvan a szép busa. Gyönyörű busa innen az egyik legjobb busázó vízről, Pilismaróti öbölből. Imádom ezt a vizet, ha busázni kell, akkor ez a víz azért ritkán hagy cserben. Mint azt korábban említettem, ez a Startset vízközti etetőanyagos úszó, ez használható tablettával is. Ugye el kell távolítani a spirálkosarat, a korábban bemutattak szerint, és ki kell innen tekerni ugye ezt a tengelyt, amire a tabletta felfűzésre kerül. Nagyon fontos, hogy a tablettát önmagába, ha rátesszük és bedobunk vele, akkor szinte biztos, hogy gubancolódni fog a végszerelékünk, mert előkkel fel fog tekeredni a főzsinórra. Ezt megelőzendő, kell rátenni, nem pelletet, hanem ilyet. Ez egészen pontosan extrudált kukorica, lehet ilyet kapni, ez ilyen sós rákcsálnivaló, és ez a vízben teljesen szétoldódik, és kiengedi a horgunkat. Szóval először is ezt kell ide rá tűznünk, lehetőleg úgy, hogy ne törjön azért szét, kibírja a dobást, így. Erre jöhet rá a tabletta. Most ananászsat fogok rátenni. Nagyon fontos, hogy késsel bontsuk ki a tasakot, a csomagolást, ne pedig nyomorgassuk a tablettát, mert akkor eltörhet.
Így mehet a tablettán keresztül a tengely, és akkor egész egyszerűen ezt be kell tekerni vissza a helyére. Így. Jó erősen meg kell húzni, nehogy szétessen itt nekünk a szerkezetünk. Jó. És hogyha ez megvan, akkor a horgokat egész egyszerűen visszaakasztjuk ebbe az extrudált kukoricarudacskába. Így, és már is dobhatóvá válik a végszerülékünk. Ami most itt a kezemben van, ez a dupla esély elnevezésű start set. Ennek használata úgy néz ki, hogy ki kell tekerni innen ezt a tengelyt. Így. Rá kell húzni a kívánt tablettát, most mondjuk ananász és banánosat fogok bevetni. Úgy. Majd visszatekerni ezt a tengelyt. Jó sok menet van rajta annak érdekében, hogy ne szakadjon ki dobáskor, úgyhogy el kell vele bíbelődni, hogy be legyen tekerve. Így. Ez most egyelőre így néz ki. A spirálkosárba etetőanyagot lehet tölteni. Ezt most meg is töltöm. És ez megvan, akkor a horgokat ebbe vissza lehet tűzni. Ha olyan kicsi előkével dolgozunk, mint ami gyárilag hozzá van, akkor ugyanazt az eljárást kell alkalmazni, mint előbb a tablettás, illetve az etetőanyagos, de tablettás felkínálást láttátok, tehát ezt a kis extrudált kukoricát kell használni, de itt ugye leér most ez a kicsit hosszabb előke ide a gombócig, amiben szépen bele tudom nyomni a horgot, ez már elég annyira, elég ahhoz, hogy ne tekeredjen fel dobáskor, és gubancmentesen be lehessen ezt így juttatni. Még mindig a dupla esélyúszó, azonban eltávolítottam róla a spirálkosarat, úgyhogy most 2 tablettával fogom ezt úgymond felcsalizni. Íme itt a hosszú tengely, ráteszek először mondjuk egy ananászosat, és mivel 2 horog van rajta, és eltérő méretűek, ezért nem az aljára teszem az extrudált kukoricát, hanem a 2 tabletta közé, azért, hogy mind a 2 horog odaérjen, és mind a 2-t tudjam bele rögzíteni. Így. A másik mondjuk legyen egy mézes. Így. És akkor ezt egész egyszerűen csak vissza kell ide tekerni. Nem egyszerű egyébként beletalálni ebbe a picurka kis menetbe, de ha megvan, akkor fogja rendesen. Na most ez így néz ki. És ugye azért van 2 eltérő hosszúságú horog ezen a végszereléken, mert az egyik leér ide az aljára,
annak érdekében, hogyha esetleg alulról érkezik a hal, akkor azzal megfogjuk, a másik pedig ide az oldalához van optimalizálva, így, és akkor nincs más hátra, mint a horgokat visszadugdosni ide bele, kis kukoricába, így most már dobható, ez vagy becsapódáskor fog széttörni, vagy pikpak gyorsan leázik majd a horogról, illetve hát erről a tengelyről, ezek össze csúsznak, és kész is a felkínálás, jöhetnek a busák. Szeretnétek elsajátítani a busahorgászat alapjait, akkor gyertek ide a Pilismaróti-öbölbe, ez egy viszonylag könnyen meghorgászható terület, nem túl mély vízzel, és nagyon sok busával, akik csak titeket várnak. Gyertek ide busázni, nagyon jó módon.